Üdvözlöm a Blik TV nézőit! A napokban hőségriadót rendeltek el a nagy melegre való tekintettel, úgyhogy kíváncsiak voltunk, hogy a belvárosban hogyan védekeznek az emberek a meleg ellen, illetve megpróbáltunk tojást sütni egy csatorna fedélen, és megnéztük, mennyi idő alatt olvad el egy gombóc fagyi. Tartsanak velünk! Wait, water or alcohol? Alcohol. Vettünk egy gombóc fagyit, hogy megnézzük, mennyi idő alatt olvad el a napon. Miközben stopperrel fogom mérni az időt, hogy mennyit bír egy gombóc citrom, addig én magam is elnyalok egy gombóc köröntinnyét. Miután 3,5 perc alatt megolvadt a fagyi a napon, most megnézzük, mennyi idő alatt sül meg a tojás egy csatorna fedélen. Nagyjából 5-10 perc ütöttük le ezt a tojást ide a csatorna fedélre, ami 42 fokon próbált megsülni, mondjuk a csatorna fedél ugye az felhevültebb, úgyhogy melegebb, mint alapvetően a hőmérséklet, de úgy néz ki, hogy ez sem volt elég ahhoz, hogy a tojás megsüljön. Ettől függetlenül nem véletlenül rendeltek el hőségriadót a napokban, úgyhogy figyeljünk arra, hogy ne tartózkodjunk nyílt napon fejfedő nélkül, úgy mint most én, és ígyunk legalább 3 liter folyadékot egy nap.